Köszöntöm Önöket, ez már a Weekend második része, ahogy ígértük, a hónap elején térségünk olimpiai cukrász tehetségeivel is megismerkedhetnek. Itt van velem Attila és Sándor, sziasztok! Szia. És ti már azért mosolyogtok, mert ti tudjátok azt, amit a nézők még nem, hogy én lesek, mert hogy mindenkinek ott van a neve a saját kis ruházatán, majd én is felrakok ide egy Dear Vivian feliratot, jó, hogy akkor ti is tudjátok. Na hát gratulálok, ti is megjártátok Erfurtot, ott voltatok a kulináris olimpián, és hát hihetetlen eredményeket értetek el, de még mielőtt kibontakozik a téma, nézzük meg, hogy hogyan juthattatok ki erre a megmérettetésre, hogy volt esetleg városi, megyei és országos döntő, vagy ez teljesen más rendszerű ez a verseny? Ez teljesen más rendszerű. Korábban már mi is megmérettettük magunkat, ugyanúgy Attila is, meg én is. Több országos versenyen vettünk részt, ahol szintén jó eredménnyel képviseltük a megyét. Milyen kategóriák vannak ezen az olimpián, ahol voltatok? Hát a cukrászoknál volt a tortakészítés, akkor volt pötifülókból egy asztal tányéreszetek készítés, és volt a cukrász artisztikai része, ami ebbe indultunk, ez cukorszobrászat, csokoládészobrászat, lényegében a cukornak, a csokoládénak és a karamellnek, hogy hogyan tudjuk használni, hány technológiát használunk benne, hogyan érvényesül. Tehát nektek a fő alapanyag az a cukor vagy a karamell volt lényegében? Igen, most már nem cukorral dolgozunk, régen még amikor tanultuk, akkor kristálycukorból vagy kockacukorból főztük magunknak a karamellt. Most már vannak itt is speciális anyagok, speciális cukrok, amiből dolgozunk, és ezeket izomal... Tehát nem az volt, hogy felvásároltátok a kisboltban a 100 kiló kristálycukrot, és úgy indultatok ki Erfurtba? Igen, gondolom. A mennyiség az nem áll messze, mert tényleg gyakorlásként több mint egy mázsacukrot használtunk fel. Azt a mindenit. A fejenként 100-100 kiló cukor volt szerintem, ami csak a gyakorlás egy 6-7-8 kilós munka elkészítéséhez. Én azon gondolkodom, hogy magára, erre a kulináris olimpiára már kész ötlettel kellett, gondolom, kimennetek. Tehát nem az volt, hogy ott találjátok ki, hogy fú, most akkor mit kéne csinálni, hanem akkor fejben már ez megvolt, gondolom, hosszú hónapok, hetek munkája volt ez az egész. Hosszú hónapok. Nekem speciál több mint 7 hónapba került, mire elkészítettem ezt a munkát. Hát ennek a fele maga az, hogy egy témakörnek a kiválasztása... A témakörnek a kiválasztása, illetve a témaköré gyűjtött minden ötletek, és akkor utána a gyakorlati megvalósításban pedig valamit tökéletesen tudtunk használni, valamit le kellett hagyni, vagy esetleg egy pici átalakítás szükséges volt hozzá. Hát a gyakorlati munka az olyan 3 hónapot vett igénybe. Na nézzük meg akkor, hogy mit hoztatok, mert nem csak itt áldogálunk és beszélgettünk, hanem akkor mutogassunk is. Tulajdonképpen amit hoztam, ez egy úgymond másolat, mert többet vittem, legalább 3 diszmunkát össze lehetett volna belőle állítani. Hát ez a több fajtája van a karamell készítésnek, ez a húzott karamell. Hát a virtuális kapcsolat volt a terméknek a neve, amit készítettem, és e köré gyűjtöttem azokat a témaköröket, amiket úgy gondoltam, hogy egy egységes csokorba kötve, hogy minél látványosabb legyen. Hát ez egy virtuális virág, aminek a szírom levelei egyesével készültek, illetve mit, hogyha a részről lett volna összecsavarozva, vagy csavarva. És ezeket a szálakat egyesével munkáltad meg, és úgy szúrtad az alapra? Ezeket vagy... egyesével, aha. Igen, egyesével, és akkor a végén lánggal megolvasztottam, és akkor úgy ragasztottam egymáshoz. Hát itt a dőlésszöget mérni, meg hogy teljesen szabályos formátumot vegyen föl. És a másik, az egyik kollégám szerint egy tál, ami azért nem az. Hát igen, hogyha meg nem fordul. Ha megfordítjuk, akkor ez egy maszk, és hogy egy virtuális dolog is legyen benne, szállal húztam a saját készített formába,
ez egy különlegesség volt, mert sok ilyen maszkot látunk csokoládéból és cukorból is, de az, hogy ne öntve legyen, hanem szálonként legyen kihúzva, ez egy egyedi dolog volt. Na most ez hogy készült? Tehát csináltál egy, mit tudom én, gipsz arcot valakiről, és akkor szilikonból, egy kétkomponenses szilikonból, amit egyébként is használunk az élelmiszeriparban. Volt valaki modelled esetleg, vagy nem tudom, az unokahúgod, vagy bárki ilyesmi, aki azt mondta, hogy bevállalom, hogy az én orcám legyen megmintázva? Volt erről is szó, hogy akár a gyerekekről megmintázni, mert van egy fiú, illetve egy lánygyerek. Na, hát és, de igazán ez a virtuális dolog, én úgy gondolom, hogy ez egy semleges arcot kívánt, és a frizurába, hát illetve hogy a szálakkal húztam, és maga a frizurában alakult ki az, hogy most ez egy női fej, illetve egy férfi fej, ott teljesen más frizura volt, és hogy amikor a zsűri figyeli ezt a terméket, akkor nézi oldalról, hátulról, és akkor a hátsó része is ki volt töltve, mint egy virtuális agy. Azt a mindenit. És tulajdonképpen a munkára is ez volt a jellemző, ja, és hát annyira jó, három hogy dimenzióban kellett elkészíteni. Aha, tehát ez már tényleg a profizmus legfelső foka, és hát ne takard el azt, amit te eltakarsz most. Tehát én az aranyéremre gondolok, hiszen hát gratulálunk, ott lóg a nyakadban. Tényleg te aranyérmes lettél, ez ilyen hatalmas, óriási nagy dolog a te életedben? Vagy van még hova? Igen, a családtagok, illetve az ismerősök, barátok azt mondták, hogy ez az évbetűn a pont. Hát ez abszolút. De hát te is, Attila, milyen eredményeket értél el? Mesélj, hogy te miket diplomát értem, az én munkám a tiszavirágzás volt. Lehet, hogy ebben nem olyan jó választottuk meg a témát. Nem nehéz átvinni egy világról összetobozott zsűrinek egy régiós dolgot. Nekem ez mindig olyan szívügyem volt, tényleg ott nőttünk fel, és én ezt próbáltam megmintázni. Lényegében ez a diploma egy ilyen negyedik helyezetnek felel meg az olimpiákon, ez pontszám alapján vannak ezek kategorizálva. A múltkor mondták, hogy 100 pontot lehetett elérni, igen, mondjuk az ilyen, tehát a szakácsoknál. Nálatok is ugyanúgy volt. Ugyanaz a pontozásos rendszer van. Úgyhogy nálam ott volt a kérés, a tiszavirágzás. Ott milyen színeket választottál, mi volt a fő szín, hiszen itt láttuk mondjuk ugye Sanyinál, hogy ez a narancsos, meleg színeket választott, hogy te inkább Nálunk egy farünkről indult az egész munka, még én nem tudtam elhozni, Sanyinak is úgy hoztuk, hogy az eredeti munkája darabokra tört. Egy farünkről indult az egész munka. Az alj része egybe folyt a karamell, a cukormunka, egy festett háttérrel, díszlettel volt ugyanúgy megcsinálva. Lényegében az is három dimenzióba fordult vissza. Egy festő, amatőr festő barátom csinálta a hátteret hozzá. Hát a színek a barna, a tiszának a színei, ez átlátszós, ez a kékes-sárga csillogó, akkor a kérészeknek a jellegzetes a szürkétől barnaig átmenő változatai a kérésznek. Na és te mennyi időt raktál ebbe a munkába bele? Hát itt mindenki nagyon sokat készült előtte, ezt Sanyi és én is munka mellett csináljuk, ezt munka után tudtunk készülgetni rá. Hónapokkal előtte elkezdtük gyakorolni a témát, kiválasztani, felépíteni, díszletet megtervezni. Azért ti valahol barátok is vagytok, hogy ilyenkor a csapattársak segítik egymást, vagy inkább mindenki magára hagyja a másikat, hogy kiteljesedjen. Tehát vannak ilyen brainstormingok, hogy figyelj Sanyi, vagy figyelj Attila, én ezt nem úgy csinálnám. Vannak. Az életünk összenőtt már itt megyünk belül, ha akarjuk, ha nem. Tulajdonképpen inkább azt mondom, hogy segítjük egymást, illetve hát ez már tény így az elmúlt 5-6 év versenyzés idő után, meg előtte is hát rengeteg munkát csinálunk együtt, akár a nyíregyházi rendezvényeken is részt veszünk. Én úgy gondolom, hogy ez csak így mehet, hát a szakmán belül örülünk, hogyha valami újat kitalálunk, és azt meg tudjuk osztani a másikkal. És szerintem ez az érdem, amit elértünk, ez ugyanúgy majd hatással lehet majd a
később felnövendő cukrász nemzedékre, és ez egy talán egy új löketet adhat a alapversenyzések. De jó, hogy ezt mondod, mert én is amúgy valami hasonló gondolattal szerettem volna lezárni ezt a beszélgetést, mert hogy most már a végére értünk, hogy szerencsére azért van utánpótlás, én azt látom. Tehát akár mondjuk Domonkos Dávidra, hogyha gondolok, ugye ő már szép eredményeket ért el, és már Pesten kamatoztatja talán tudását, akkor itt van Csenge, Csenge, ő is nagyon ügyes. Gondolom azért vannak így fiatalok, akik... Vannak, akik viszik, úgyhogy ahogy mikortól fordulunk össze, Sanyival még annyit, hogy nekünk az iskolába mind a kettőnknek Görömbölyi név volt az osztályfőnöke. Volt 3 éves váltás, és utána Irénke a mi útunkat végig simogatta az egészet a mai napig. Most együtt voltunk kint Erfurtba. De jó. Úgyhogy... Tehát tényleg ez egy ilyen szoros társaság tud lenni. Szerintem az egész a cukrászok zöme szerintem egy elég összefogó, egy tényleg két felült összeütünk, és ott van mindenki. Na, hát ennek nagyon örülök, és köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Önöknek pedig mondom, hogyha korán kelnek, aranyat és madarat lelhetnek, ha jól tudom, akkor a Szelkótónál a részletek most jönnek itt a Weekendben. A hideg idő ellenére a Szelkótó mellett ebben a faházban laknak néhány napig az Emisszió Egyesület tagjai és azok az önkéntesek, akik a madárvonulás időszakában jelölőgyűrűket helyeznek el a kisállatok lábán. A tó környékén 14 ehhez hasonló hálóban fogják meg a madarakat. A madárgyűrűzés egy kutatási módszer, annak érdekében, hogy minél többet megtudjanak a madarak életéről, mozgásukról és vonulásukról a szakemberek. A gyűrűzött egyedek alapján olyan információkat tudhatnak meg a madarászok, amelyekkel kideríthető az egyes populáció változások oka. A művelet mindössze néhány percig tart. Itt a Szelkótónál általában évente egyszer jövünk ki, előfordult már, hogy tavasszal is, de inkább ilyenkor október-november tájékán, amikor madárvonulás van, és bemutató gyűrűzések vannak néha a Sóstói erdőben is, például madárkarácsonykor nem csak madárkalács készítés lesz az erdei tornapályánál, hanem ott is etetőnél szoktunk madarakat gyűrűzni, tehát évente néhány alkalommal mindenképpen van gyűrűzés. Itt viszont már több mint 10 évvel ezelőtt megkezdődött az első jelölés, és azért nagyon fontosnak tartjuk, hogy minden évben kijöjjünk, hogy egyrészt megfogjuk azokat a madarakat is, amelyeket tavaly jelöltünk. Már a tegnapi napon is 4 olyan madarat fogtunk, amit évekkel ezelőtt már egyszer megjelöltünk. Illetve amikor épült az autópálya, akkor érdekes volt az is, hogy esetleg zavarja a madarakat. Tehát, hogy van-e valami változás mondjuk a 10 évvel ezelőtti állapotokhoz képest. Ez kiderült már az elmúlt években egyébként, hogy nem zavarja. Tehát a madár azért át tudja repülni az autópályát. Hüllőknél, kétéltűeknél ez sokkal rosszabb dolog, mert ők ugye valóban akadályt képez. És amíg itt lesznek ilyen nagyon jó kis fasorok, például ezüstfűznek a termése, csipkebogyó, galagonya, tehát amíg van táplálék, addig a madarak megtalálják akkor is, hogyha esetleg autók mennek a közelben. Úgyhogy ezért is, illetve majd a holnapi napon, szombati napon egy családi nyílt nap lesz, tehát igazából bemutató jellegű is a tudományos munkán kívül ez a madárgyűrűzés. Ő a kék cinege, tehát a szén és a kék cinkéből fogjuk most a legtöbbet. A kék cinkék azok nagyon szeretnek így a nádasokban keresgetni, illetve éjszakázni is, úgyhogy ő egy viszonylag kicsi madár, bár van nála sokkal kisebb is az ökörszem mondjuk, vagy a királyka, de... Néha még a házak közé is bejön, tehát ha etetőt kirakunk, most már lassan aktuális lesz, hogy ennyire hidegek voltak az éjszakák, lehet nyugodtan napraforgó magot kirakni, és akkor a cinegék jönnek rá. Van, aki egyébként szokott madárhanggal is gyűrűzni, ez főleg a csoportmadaraknál érdekes, ahol csapatokba jönnek és behívhatjuk őket hanggal, vagy fészkelési időben, amikor a hímeknek a hangja becsalogatja ugye a vetélytársakat. Mi nem használunk hangot, mi természetes módon, amik egyébként is itt járnak, azoknak állítunk ki hálókat, úgyhogy tegnap is reggel kiérkeztünk ide 8 óra után, és hát egy ilyen 3 óra legalább mire ezt a 14 hálót felhúztuk, úgyhogy már előtte a hálóhelyeket előző héten szakadó esőben már kivágtuk, tehát már megvolt, hogy hova akarjuk rakni a nádasba, hova akarjuk a bokrosba kirakni a hálókat. És amikor kint vannak a hálók, akkor óránként megyünk az ellenőrzésre, hozzuk be a gyűrűzendő madarakat, és innentől kezdve zacskóba tároljuk egész addig, ameddig a gyűrűzésre nem kerülnek. Úgyhogy pont most jöttek be a kollégáim, hoztak jó néhány ilyen madarat. Madárzsák az pedig azért nagyon jó, mert a madár az nem sérül benne. Tehát puha, levegőzik a madár, akárhogy ficcereg, mocorog benne, nem sérülhet meg. És akkor szépen sorra várják, amíg a gyűrű kerül a lábukra. Ami a kezemben van, az egy vörösbegy.
Ez elvileg vonuló madár, de a mi vörösbögyénk ilyenkor elmennek délre, és északi vendégeket kapunk, ezt már a gyűrűzésből tudták megállapítani egyébként, hogy általában ők nem a mi vörösbögyeink, és ha enyhe a tél, akkor át is terelhetnek. Tehát most kíváncsi leszek, hogy ez vajon tavasszal visszamegy az eredeti fészkelő helyére, vagy itt marad nálunk. Különböző gyűrűnagyságok vannak, ezek a legkisebbek, rá egy viszonylag nagyobb gyűrű kerül. K is a vége, 0-2. Rárakom a bal lábára, összenyomom, ilyenkor kis rés támad még a gyűrűn, tehát ezt még össze kell nyomni egy ilyen gyűrűzőfogóval, hogy teljesen kikerekedjen és bezáródjon. Ilyenkor nem a madárnak a lábát nyomom, csak a gyűrűt, tehát mozog a lábán a csüggén a gyűrű, és nem szorítja. Így néz ki rajta. És akkor most jönnek a mérések, tehát azt már beírhatjuk, hogy Erythacus rubecula, tehát a latin nevét írjuk be, E. rubecula. Megnézzük a zsírját, az izmát. Nulla zsír. Kettes izom. Hát nem túl nagy tartaléka van szegénynek. A foltja 1, 2, 3, 4, 5 foltos, fiatal madár, egy Y, tehát első éves. Vörösbögyén nem lehet megállapítani, hogy hím vagy tojó, mert egyforma a tollazatuk. Lesznek olyan fajok, ahol ezt könnyen meg lehet állapítani. Szárnyhossz milliméterre szoktam mérni, az 68-as, a farka az 55, a harmadik evező, van a másik, van az, megvan. A harmadik evezője pedig 51, és akkor a végén egy ilyen rugós erőmérővel tizedben pontosságig megmérjük a tömegét, és utána mehet is. Ő pedig 14,8. Szélben nem nagyon lehet fogni, mert mozgatja a függönyhálót, a szél is látja a madár, illetve feszül a háló, és akkor vissza is pattanhat róla az a madár, amelyik neki repült. Hát esőben, ha kicsit szemmelkél olyan szitálás, mint tegnap volt, akkor még lehet madarat fogni, zuhogó esőbe, vagy összehúzzuk a hálókat, vagy akkor nem óránként megyünk hozzá, hanem mondjuk akár 20 percenként is, hogy megázzanak benne a madarak. Illetve napszaktól is függ természetesen, tehát a reggeli alkalom akkor a legaktívabbak a madarak, meg egész éjszaka nem ettek, utána főleg nyáron, amikor nagy meleg van, van egy déli pangás, hát most ez nem jellemző, tehát most egész nap mozognak, mert nagyon rövid a világos időszak, és akkor nekik ugye fel kell töltekezniük, hogy most kibírják a hosszú éjszakát, és alkonyatkor szokott lenni még egy nagyobb, tehát a déli pihenés után még egy nagyobb mozgás, amikor már éjszakázni is mennek be a bokrosokba, a nádasokba, meg még utoljára esznek a madarak, tehát általában reggel is alkonyatkor lehet a legtöbb madarat fogni. Európa második legkisebb madara az ökörszem, ő télen-nyáron itt van, tehát állandó madár, általában bokrosokban, gajrakások között szokott bujkálni, ilyenkor gyakrabban szem elé kerül, mert ugye lehullik a lomb, és ilyenkor jobban lehet látni. A madárgyűrűzés egészen vasárnapig tart a Szelkó tó mellett. Az érdeklődők november 19-én szombat reggel 8 órától családi napon ismerhetik meg élőben is az ornitológusok munkáját. Orchideák potyogtatják virágaikat, legalábbis nálam, de igazi szakembert hívtunk meg, hogy kiderüljön, nem is annyira kényes növény az orchidea. Szia, Niki! Szia! Hát nem hiszem, hogy csak nálam probléma ez, hogy így megadja magát a vásárolt, vagy éppen kapott orchidea. Én nem tudom már, hogy hány ilyen növényt kaptam az elmúlt években. Nagy, kicsit különlegeset, egyszerűt, ciklánment, csíkosat, mindenféle volt már nálam, és én azt hiszem, hogy nem szereti nálunk a klímát, de lehet, hogy csak én voltam kicsit ügyetlenke. Hogyan ápoljunk egyszerűen, hogyan gondozzunk egyáltalán egy orchideát, mert biztos vannak itt is aranyszabályok. Persze, igen. Igazából az a lényeg, hogy tudnunk kell, hogy milyen az az orchidea, konkrétan a fajtája, mert vannak olyanok, amik fényigényesek, és vannak olyanok, amik ugye inkább az ablaktól távolabb szeretnek elhelyezkedni. Így ezáltal, hogyha tudjuk, hogy milyen az orchideánk, akkor a megfelelő helyen kell kihelyezni, és ugye az is nagyon fontos, hogy maga a szoba, ahova rakjuk a növényeket, hogy az milyen fekvésű. Tehát, hogyha például északi, akkor ugye az nem biztos, hogy egy fényigényes orchideának megfelelő, inkább ugye a nyugati, keleti és a déli fekvésű ablakokat szeretik, de ugye ezt
mielőtt megvásároljuk a növényeket, esetleg ezt utána kellene nézni, hogy tényleg az a növény az hol érzi magát jól. Na, én most tényleg full laikusként, meg ügyetlenke orchidea tulajdonosként kérdezem, hogy vannak ezek a standard orchideák, amik térségünkben is jobban kedveltek, elfogadottabbak, itt vannak előttünk ezek a nagyobb méretűek, akár mondjuk a ciklámenes színűre gondolok, vagy a fehérre, vagy még a sárga is olyan, ami itt elől van. Ezek egy olyan, nem is tudom mondani, nem is tudom, hogy mondjam, tehát Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében inkább elfogadottabb és ismertebb orchidea fajták. Na őket mondjuk hogyan tároljuk, vagy ők mit igényelnek? Hát ők pont a fényigényesek, ők a pillangó orchideák. Uh-huh. És hát igazából... Tehát ablak mellé mindenképpen. Igen, mindenféleképpen, aha. Igen. Arra kell vigyázni, hogyha nyár van, akkor azért ne égesse meg a nap. Tehát, hogy akkor lehet, hogy egy nagyon picikét, hogyha úgy látjuk, hogy már a levelei kezdenek sárgulni, akkor arrébb kell tenni egy picit az ablakból. Tehát erre mindenféleképpen oda kell figyelni, nézni kell a növényeknek a sorsát, ugye hétről hétre. És hát ugye ezek a növények is, mint az összes orchidea, tehát vízigényesek. Na és hát a legfontosabb dolog, még a vízigény előtt, hogy van ez a mini orchidea, ez is hasonló, ez igen. A lepke vagy pillangó, vagy igen. Bocsánat. Igen, hát ki hogy hívja, igen. De igazából. De mini verzió, igen. És mint láthatják önök is, egy üvegecske tartóban van benne. Ez most egy ilyen tévhit, hogy most ilyen üveg átlátszó valamiben kell tartanunk, mert hogy annak is jó esetleg a fény érzékelése, vagy teljesen választhatunk mondjuk egy ilyen zárt kaspót is? Hát igazából sokan azt tartják, hogy a fényigény miatt, igen, hogy a fotoszintetizálás meginduljon ugye a gyökereknél is, sokkal jobban műanyag átlátszó kaspó, vagy valamilyen üveg kaspó, de annyira alkalmazkodó képesek az orchideák, ezért is terjedtek el nagyon sok helyen, hogy akár ezek a kerámia kaspók is, ezek az zárt kaspók is tökéletesek számukra. Lehet, hogy nem fognak olyan sokáig életképesek lenni, mint hogyha a műanyag kaspóba tartanánk, de így is tudnak alkalmazkodni, és hogyha megfelelő gondoskodást megkapják, akkor igenis életképesek. Na és hányszor locsoljuk az egyszerű orchideákat? Hát igazából az a standard van, hogy tavasztól őszig hetente egyszer, minimum, és hát a téli időszakban elég hetente kétszer locsolni, és ugye az is fontos, hogy hogyan locsoljuk az orchideákat, mert sokan áztatják, tehát hogy belerakják, aha, egy gödör vízbe, az nem is rossz akkor, hogyha nincs sok orchideánk, mert hogyha ugyanabba a vízbe több orchideát is beleeresztünk, akkor lehet, hogy valami betegséget az egyikről a másikra átadhatunk, ezért jobb a felülről locsolás. Külön-külön, és akkor vagy felülről. Úgy, vagy felülről, aha, inkább, igen. Ami még érdekes, én olvastam egyszer egy olyat, és hát nálam nem vált be ez sem, hogy például, amikor ugye a kaspót úgy raktam, hogy az alján, ahogy kivezetődik a kis vizecske, nekem ilyen kis lyukacsos volt az alja, akkor annak a tálcájára raktam köveket, mert hogy azok megtartják jobban a vizet, kicsit párolloktat is. Tehát, hogy ez jó ötlet, vagy ez egy ilyen humbug dolog volt? Hát igazából én még ilyet nem csináltam, hogy kövekkel párologtassam. Lehet ez volt a gond, tudod, hogy én megpróbáltam. Az a lényeg, hogy ugye egy ilyen mulcsos, fenyőkérges ültetőközegben, aha, vannak alapból az orchideák, ami azért jó, mert az felszívja a vizet, és közben párologtat, és szerintem... Hát a köveket felejtsük el. Igen, okay. Tehát hogy az a lényeg, igen, neki, hogy ez a folyamatos párologtatás. Igazából ugye az orchideák általában tehát hazájukban ugye a fán laknak, és semmilyen ültetőközeg nincs körülöttük, bár van olyan, ami talajlakó, tehát annak van, de úgy általában az orchideákra az a jellemző, hogy a fákon élnek, és igazából azért van szükség ezekre az ültető közegre, erre a fenyőkéregre, hogy a vízháztartás miatt. Van nagyon különleges orchidea is itt a stúdióban, vagy hát több is, például az egyik, amit itt igazgattam az előbb, ez ilyen nagyon keskeny, kis vékony szirmú orchidea, előtte lévő is hasonló lehetők, milyenek? Hát ők például azok az orchideák, amik nem szeretik annyira a fényt, tehát ő például a pók orchidea, amit igazgattál, és hát róla ugye azt kell tudni, hogy nem szabad ugyanúgy
olyan helyre rakni, mint például a pillangó orchideát, mert nem egy az igényük. És akkor, hogyha ennek ugye utána néznek a vásárlók, az orchideatartók, akkor fogják tudni, hogy tényleg melyik a megfelelő hely, ahova kell tenni. Úgyhogy életbe lehet tartani őt is, és újra virágoztatni lehet. Hogyan, miket szoktatok még tanácsolni az érdeklődőknek nagy általánosságban? Van esetleg orchidea doktor? Gondolok itt arra, hogy aki azt javasolja, hogy na, Vivien, tönkrement, de ne dobd ki, mert mondjuk ezzel az oldattal életre kelthető. Hát igazából a tápoldatozást azt alapból folyamatosan kell ugye a növényeknek adni, és megfelelő orchidea tápoldattal kell locsolni, és ugye ezek a tápoldatok olyan ásványanyagokat is juttatnak ugye a növénybe, vagy a növényhez, ami által esetleg egy másodvirágzást is elő lehet serkenteni, meg ugye a leveleik is szép zöldek maradnak, tehát az a célunk, hogy ugye minél szebbek maradjanak az orchideák, ezért kell ugye a gondoskodás nekik is. Standard mondat már itt a Weekendben, hogy manapság már mindennek van világnapja, vagy éppen éjszakája, akár mondjuk a múzeumoknak is van, ugye múzeumok éjszakája, az orchideáknak is van, de mi is ez pontosan? Igen, nálunk is lesz ilyen orchideák éjszakája, ez Katalin napkor november 25-én, ekkor nagyon sok és színes növényekkel várjuk a vásárlókat, szakmai tanácsadással és mindenféle különleges dologgal készülünk, ilyenkor este 10-ig is jöhetnek az odalátogatók, és gyönyörű, szép környezetbe várjuk őket. Hát ez a rendezvény is utolérte akkor a megyénket, tényleg, ahogy mondom, most már az orchideáknak is van éjszakája. Én nagyon szépen köszönöm, Niki, hogy elfogadtad a meghívásunknak, önöknek pedig külön köszönöm a figyelmet, remélem tetszett a kisi megújult Weekend, most már ezekkel a színekkel fogjuk önöket várni hétről hétre, mindig péntekenként, ismétlés pedig szombaton is láthatnak, hogyha lemaradtak volna a műsor elejéről. Én köszönöm szépen figyelmüket, egy hét múlva találkozunk, viszontlátásra.